mivel? Milyen üzlete. Ákos, ez a tiéd. Te tudod nevedet? Tamás! Nekem máma illatta a jaját. Köszönöm. Köszönöm. Oda menjetek. Ez meg Réka. Köszönöm szépen. Oda menjetek arra. Állok. Ki kell bontani. Ez Ira meg Gyugyuk, de nem tudtam becsomagolni, mert olyan formájuk, hogy egyben van mind a kettőnek, mert nem tudtam. Nagyon szépen köszönöm. Meg egy csoki. Nem tudtam más. Meg én Jaja. Miért van megy? Be van csomagolva, mégis megy. Na, én találtam egy olyat, ami van egy csengő, meg egy kacsa. Mi van ottan? Miért van meg? Nem, ez a tatály meg mamáé. Mama. Ki van? Ki kell bontani? Ákos, De én még találtam egy másikat, ezen van egy csengő. Csengő? Kinek legyen csengő? Enyém. Azaz! Én kibontom! Én kibontom. Igen. Én találtam egy másikon, amelyiken van egy kacsa. Én, az enyém. Az enyém. Nekem másik. Most kiszedem. Ilyen! Miért anya? Mi az? Társas játék! Azt a betyárját! És a más tessék. Én találtam még egyet, ami van egy csengő, meg egy kacsa. Enyém. Milyen volt? De imádom. A Tokió! Nem tovább? Édes! Azt tudod micsoda? Mi? Szerelő. Én találtam egyet, amin azt írja, hogy csongor. Úgy csak oda neki? Csongolj! Csongolj! Köszönöm. Lerakom. Én találtam itt egyet, amin azt írja, hogy ibolya. Ibolya! Na, most nem, kinek adod oda? Találtam egyet, amin azt írja, hogy gyugyú. Gyugyú! Gyugyú! Még egy van. Találtam még egyet, amin azt írja, hogy gyugyú. Puszi. Gyugyú! Neked is egy puszi? Tamás! Találtam egyet, amin azt írja, hogy ila. Ira! Ki az az ila? Nem tudom. Nem tudom. Köszönöm. Igen. Találtam egyet, azt írja, hogy Réka. Na várjál, mert még van. Segítesz? Még tedd le az autókat is. Segítesz nekem? Az Ezek forma egyek. Forma egyes? Találtam egyet, ezen azt írja, hogy ila. Ki az az ila? Mama. Hát mama! Ó, de jó! Ki a? Hogy lehet kibontani te? Nem kell kibontani. Hanem? Alól. Amit öbbé a mamáé, menj el oda, öbbé a mamáé. Ég? Jó, olyan? Olyan. Jaj, köszönöm szépen. Aha. Tamás, ugye ez az ibolyáé. Jó, ez az ibolyáé. Égila? Igen, igen. Ez az Ágiéké. És kapok puszit is? Na, Ezen azt írja, egy hogy jaja. kicsit. Na, jaj, de szép. Nagyon Ez szép. kié? Jaj, köszönöm. Ez amivel eltévedt a Jézus, ez kié? Ezt, hogy hívnak? Hogy hívnak már? Ákos. Tedd oda légy. Ó, köszönöm szépen. Oda a szánkóra, igen, igen. Jó? Gyere oda. Várjál, találtam egyet, ezen Nekem azt nagyon írja, hogy... tetszett. Nagyon menő volt. Mit írj? Jaj. Találtam egyet. Eltévedted a télapot? Hogy? Ákos. Tamás, tényleg?
Jaj, Ákos, várjál már, hát találtam itt még egyet. Ami az enyém? Ez autó! Egy szupermenes! Azt a bekárját! A kutyafáját! Na nézd, hát ennyire feltűzős Köszönöm. hogy Ez mit ír? Lehet, hogy egy autó. Tamás! Mi lesz, amivel versenyezzek? Két piros Találtam egyet, ami azt írja, hogy mama. Mama! Jó. De nem jöttek el? Akkor! Mindegy, Adod Áginak. Mamájának, való mamájának. Mi van ott De nem neked? hiszem, nem, hogy győztették, nem? ez is a jajáj. Megint jaja! Ez jaja! Szupermenes! Jaja! Hát összekeverem. Vagyila vagy olyan? Döntsétek már el. Ibolya. Várj az autó! Találtam egyet, ami azt írja, hogy Ági és Anti. Hoppá. Ki viszi oda nekik? Én nem! Igen, elég Ha már az autó ott van, akkor be. Na, akkor tessék parancsolni, valaki legyen. Jó, elvadítottad? A pusziddal? Én már ilyen vagyok. Nézzétek, mi van! Én már ilyen vadítós vagyok. Én találtam még egyet, ami van egy kacsa. Az enyém, az enyém. Az enyém. Tamás! Az enyém. Enyém! Mutassál, ami a kezében van öregem. És találtam még egyet, ami van egy csengő. Enyém! Van itt egy, amelyikben nincs név. Oké. Jaj, nem volt ide ráírni, az a tiéd. Folyó! Nem volt ide ráírjam. Tudtad folyó! Tamás, mi van neked? Nem folyó!